Szia Csenge! Sziasztok! Ez itt a Budán Clash Vlog. Ma megnézzük a gyakorlást, és holnap jöhet a verseny. Na megyünk be, a Face Team most kezdi a főpróbát. Én sérült vagyok, úgyhogy csak a háttérből végigkövetjük az eseményeket. Megmutatok nektek mindent a videóban. És ha valakinek még mindig nem lenne világos, hogy mi folyik itt, ez az akrobatikus kosárlabda sport történelmének következő állomása, a harmadik világkupa, ami ismét a Face Team szervezésében Magyarországon valósul meg, a világon egyedülállóan. Yo, they say what you wanna be when you grow up. I told them anything I want, holding both nuts. I won't die to get rich off this gold rush. All I've ever really tried to do is just show love. The original Mad Max is milking the cow. Make a hate of shit bricks just to build me a house. And one of these days I hope they figure it out. How to not talk with my dick in their mouth. Yeah. Mi a helyzet? Most kezdtük el a gyakorlást, eddig jók vagyunk. Most még megvan a bokám. Remélem meg is marad. A Face Team Pro csapat idén mindent egy lapra tesz fel, ugyanis olyan trükköket vállaltak a srácok, amit semmelyik más csapat nem tud vagy nem mer showban beadni. Például csak nálunk van dupla szaltó félcsavar feladás, másfél tigris szaltóból pattintás, hátra dupla csavar feladás, 2 cukaharás sor, palánk tetejéről hátra egész csavarzsák, amit még soha nem csinált itt senki, és a ganikus, de nem is sorolom tovább. Ja, meg talán a legdurvábbat, az aljer egész csavar feladást se felejtsük. Ha ezekből már a nagy része összejön, akkor jók vagyunk. Ez az. Nagyon patika volt, duplikát. Astra. Az első konklúzió, a legfontosabb. Bármit is csinálsz, nem kezdesz el úgy nekifutni, hogy a büntetőtől vagy izétől kezded el. Nem lehet. Menj hátra teljesen, és legyen meg a megfelelő nekifutás. Nem rossz, de ez mind nem jöhetett volna létre Budapest fővárosi önkormányzatának támogatása nélkül, illetve a Magyar Kosárlabdázók Országos Szövetségének eseménye a kosárlabdázás napja nélkül. Köszönjük! Nektek milyen volt a mai gyakorlás? Uram, tehát maradt a szája? Lehozzuk, Dunking, puff! Mi van még? Ki van még? Győr, puff! Youngsters, puff! Meleg volt ma. A trampok is csúszkálnak egy picit, volt, hogy szét is jött a pálya egy pillanatra, de azt gondolom, hogy ehhez képest azért mi jó főpróbát zártunk. Eltároztam, hogy milyen pólóink vannak, mekkorák, milyen színű, és mennyi van belőle. Elég jók ezek a pólók, mutasd csak. Jó? Pihenjük ki. Ez a magyar. Franciák melegítenek most. Elég érdekes, még sose láttuk őket ugrálni. Viszont, ahogy látjátok, megy le a nap, ez az utolsó gyakorlás, és innen már holnap fogjuk folytatni a versenyt. Kicsit azért sajnálom, hogy nem vettek részt, de ahogy látom, elég jól megoldották, főleg úgy, hogy Kerim, Ádi, Bálint, Dini nincsenek is, de így is a rendezvény az fenomenális lesz, és reméljük, hogy a Face Teamnek sikerül bizonyítania, és tényleg az új show mindenkinek tetszeni fog. Ez a legfontosabb. Pár perc múlva kezdünk, és élő TV közvetítés lesz végig, úgyhogy nagyon szűkös mindenhol az időkeret, de azért megpróbáljuk nektek végig mondani, hogy éppen mi történik. Szóval amit most láthatunk, az az összes profi és amatőr csapat felvonulása. Már rögtön az elején megtelt az összes lelátó, és a DJ bepörgette a zenét, úgyhogy megvolt az alaphang. Háromra szeretnék egy óriási kérni neki, és utána kezdődjön a mai napi bemutató 1-2-3! A bemutatókat a Face Team Youngsters nyitja meg. Ez még csak amatőr kategória, de mert itt is másfél csavarok, szaltózsákok, és pörögnek a labdák. Nézzük ezt a hosszú sort. Nagyon szép. Oda tették magukat a srácok eléggé. Következő a szlovén csapat, ahol már 2 hölgy is van. Meglepő,
érdekes, kreatív trükkökkel jöttek ők is. Voltak itt is hibák, de hát ez egy versenyen szerintem normális. És akkor a Face Team Győr, akik pár új taggal is bővültek, okoztak meglepetést ők is, mivel olyan szinten kombozták össze a trükköket, ahogy azt még senki nem látta egy ilyen yin-yang showban, és ez elég innovatív volt, viszont ők most csak harmadikak lettek, a Youngsters elfoglalta a dobogó második fokát, és amint látjuk, a szlovének, hát most behúzták az első helyet. Amúgy megérdemelt, mert egyszerű trükköket csináltak, de legalább kevés hibával. Mi? Nem mondod? Mi nekünk 85, nekik 86. Akkor majdnem bejött a jóslat tegnapról. Egy pont! Ja. Profik! Még nem vagytok teljesen kész. Még egy szívecske van. Utolsó simítás. Ja igen, Kik ezek a bestiák, te jó ég? Face Team Magyarország! Ők veszi a Facebookban! És itt van még velünk ugye, a Dunkin David Szlovéniából, a USA-ból, Amerikából, és itt a Youngsters Szevasz Peti, ne is itt van! Kezdi az egészet a Face Team Show, a nap várva várt pontja, úgyhogy én csöndbe is maradok, nézzük őket. They say what you wanna be when you grow up. I told them anything I want, holding both nuts. I won't die to get rich off this gold rush. All I've ever really tried to do is just show love. The original Mad Max is milking a cow. Make a hate of shit bricks just to build me a house. And one of these days I hope they figure it out, how to not talk with my dick in their mouth. Yeah, I'm sick of all you babbling bitches. You should feel lucky that I even let you have an opinion. Cause mentally my energy, it baffles philosophers. I can outwit the villain and recapture the hostages. Sajnos egy kicsit több hiba volt a kelleténél, de azért így is ütött a show, és a végén a befejezés. Ufi hátra egész csavarja a palánk tetejéről. Én arra nem tudok mit mondani. Első hátra egész zsási. When I rap, I'm a 50-foot gorilla with an axe yelling good shit. I got that soul food. Give me the mic and I'ma elevate the whole room. I thought I told you, it's time to bless up. And if they're trying to put you down, they can get what? A Dunkin Devils következik Szlovéniából, akik pókembereknek öltözve szórakoztattak minket. Hát ugrások se voltak rosszak, de itt szerintem inkább a showra mentek rá, és elég vicces jelenetek voltak benne. Most pedig kövessük figyelemmel a USA Dunk show-ját, amit egy ilyen számítógépes játékok iklette keret adott meg. Az összes amerikai államnak a legjobb zsákolói lettek ide összeválogatva, és most még volt is idejük rendesen elpróbálni és kigyakorolni a show-t, úgyhogy tényleg trükkök terén is, meg az egész hangulatban szerintem nagyon nagyot alkottak. Let them know who you are! Hey, when I show it's time, baby. Representing USA Dunk, coming all the way from Indiana. Hey, thank you Budapest Hungry for allowing me to come to this contest. This is awesome. A befejező bemutató pedig a franciáké, akikkel eddig soha nem találkoztunk, és elsőként vesznek részt ezen az eseményen. Elég nagy múltú csapat ők is, és bár voltak itt is hibák, azért ezek a magas szaltók, ezek a belefekvő zsákolások, meg az ilyen egyedi dolgok, mint például a tűzkarikán átugrás, azok nagyon megdobták. Jó sok pontot adtatok? Nagyjából, már gyerekekből csak ez van, és a felnőttből is csak XL-es. Nem baj, a sapkák, az ott az új. Ja, igen. Egy olyat kérnék. Így néz ki az új sapi, ez csak egy a sok közül. És akkor következzen a díjátadó, miután a bírók összesítették a pontokat, trükkök nehézségei alapján, és maga a show színvonala és a hangulat alapján. Idén
a Face Team a 4. helyen végzett, 3. a Dunking Devils, 2. helyet behúzták a franciák, és egyik szemem sír a másik nevet, de az első hely az idén az USA Dunk kezébe került. Most már tényleg azt mondhatjuk, hogy jól megérdemelték. Na de most, hogy azt hittük, hogy a nagy sók lementek, nekem a kedvenc részem még csak most következik, az egyéni freestyle zsákoló verseny. Itt a zsákolók próbálgatják beadni a legnehezebb trükkjeiket, és a bíróktól meg várják a 10 pontokat. A top 3-ba egy francia úriember került, Kyle az amerikai csapatból, és Aaron. Itt már csak 2 lehetőségük volt a versenyzőknek arra, hogy a legjobb zsákolásukat véghez vigyék, és ez, na vajon kinek sikerült? Hát kiadja be a Ganikuszt és kizsákolált 3 embert szaltóval. Ez az esemény egy iszonyatosan durva hullámvölgy és hullámhegy volt számunkra. Az elején minden jól indult, viszont ma egy pici csúszás volt, mert a festésünk nem készült el időre, és emiatt szerintem mindenki egy kicsit túlizgulta, mindenki egy picit stresszesebb volt a keleténél, és igenis, én azt gondolom, hogy emiatt elrontottunk egy-két zsákolást, és nem jött össze ez a mostani verseny, viszont az esemény a legdurvább volt a világon. Én azt gondolom, hogy soha nem voltam még ennyire jó esemény, nem azért, mert én szerveztem, bár ez se az utolsó dolog, de azt gondolom, hogy pont azért, mert annyi ember volt, annyian jöttetek ki, hogy ilyen hangulatot ritkán él át az ember, és szerencsére a legvégére pedig meg tudtuk ezt koronázni, sikerült megcsinálnom egy pár jó zsákolást az egyéni zsákolóversenyen, és sikerült nyerni, úgyhogy ez egy külön öröm számomra, hogy legalább egy kis részt az egészből megtartottunk magunknak, és sikerült nyerni, úgyhogy iszonyatosan örülök, mert az egész esemény nagyon jó volt, nagyon elfáradtam, de minden miattatok van, és értetek tesszük. Magyarország! A Tülegban esett az oszlopoltásnál. 43 ember van a sorban, egymás után érkeznek. Világrekord kísérlet. Egy tapsot kérnék szépen meg 43 emberre. Volt vagy 6-7 próbálkozás, és amikor már vagy 20 emberig eljutottak, még akkor is képes volt valaki elejteni a labdát. De aztán... Megint 19-ben is sikerült sokkal nagyobb energiát összehozni, mint az eddigi években. Pazar volt az időjárás, pazar volt a közönség. A Crazy Dunk ez teljesen más világot képviselt szerintem itt a stílusban, így az előadások során. Az egyéni zsákolások pazar trükkjei miatt a közönség még nem is akart hazamenni, majd meg volt az a 43 emberes sorzsáket. Szerintem tényleg nincs okunk semmiféle panaszra. Én is nagyon-nagyon élveztem az eseményt, bár csak videóztam, kamerákkal szaladgáltam végig, úgyhogy reméljük, hogy azért egy eléggé teljes élményt tudunk nektek nyújtani videón keresztül is. Nézzétek meg az összefoglaló highlight videót, Face Team csatornán fenn van, valamint az Amcsikkal is, és mindenkivel majd fogtok látni interjúkat, ezen kívül pedig a vlogban ezt az ilyen kis beszámolót. Kerimék, Ádiék, Bálinték kint vannak fellépni, így fél csapattal azért kicsit hátrányból indultunk, viszont mindig abból próbáljuk kihozni a legtöbbet, amit ad éppen a helyzet, és ez most is szerintem sikerült. Köszönjük mindenkinek, aki kijött, reméljük egyre többen kedvet is fognak kapni ez a sporthoz, egyre jobban látszik mindenkinek, hogy tényleg hogy működnek az ugrások, és reméljük, hogy a sport innen is csak tovább fejlődik és szárnyalunk. Hát most az van, hogy közösen izomból elkezdtünk pakolni. Szerintem fél óra alatt összerakjuk a dolgokat, ami, ha csak a Face Team csinálná, az lenne egy 2 óra. De Amerika, Szlovénia összejött és pakol.
Élvezted? Imádtam, nagyon. Igen? Mi volt a feladatod? A bírók pontjait összesítettem. Szuper. És nem tudtad megoldani, hogy a FaceTeam nyerjen? Hát nem, nagyon igyekeztem, kicsit el is írtam direkt, de nem jött össze sem. Balázs, neked milyen volt amúgy maga a rendezvény? Jól megszervezted? Ebéd. Amúgy én is elfelejtettem közben, de mindig ez van. 3-4-7-kor ebéd. Nagyon jó volt ez a Budapest, nagyon jól játszottak a srácok. És én most tömni fogok egyet a gyűrűre. Jó hallottátok? Ilyet se láttál még. Most, hogy a Budapest versenyláz már kicsit alább hagyott, még így a videó végén meg szeretnénk nektek mutatni az új Budapestes és FaceTeam-es kollekcióknak az első jövevényeit, amivel a videó elején már találkozhattatok. És érkeztek még az Original Face The Challenge pólókból is gyerekméretek, úgyhogy most már 128 centitől is mindenkinek van megfelelő méret, amíg a készletek tartanak, mert azért elég gyorsan fogynak, úgyhogy aki ilyenre vágyik, az még most nézzen fel a webshopra. Van 2 új FaceTeam-es, és van 4 darab Budapestes sapi, ami 4 féle színben kapható. És elérhető még a piros új FaceTeam labda is, valamint van még egy meglepetés a webshopban. Most mindent befotózunk csengével, aztán ott feltöltve megtaláljátok a faceteamshop.hu-n. Október 4-től indulhatnak a rendelések. Na, meg vagyunk a fotókkal is, és én most véget is vetnék a videónak, mert egy ilyen hétvége után már semmi izgalmasabban nem tudok előrukkolni. Sziasztok!